Hello, srácok, szevasztok, üdv mindenkinek itt élőben ezen a jelentőségteljes streamen, ugyanis ma a Metafor ReFantazioval fogunk játszani, mi az év egyik legjobbra értékelt videójátéka, úgyhogy ennek kapcsán néző rekordokat fogunk döntögetni, kérem szépen. Üdv mindenkinek itt élőben, szevasztok így kora reggel, és pacsi mindenkinek a YouTube-ra is. Szevasztok, hát már most látom, csak úgy ömlünk be gyakorlatilag. 99.420-an vagyunk itt élőben, hát ez a magyar Twitch rekord, lehet, hogy nemzetközi is. Egészen elképesztő, hát tapsoljátok meg magatokat, hölgyeim és uraim, durva, elképesztő, hogy nem akartam elmenni ilyen populista irányba, hogy csak azért olyan videójátékokkal játszok, hogy tényleg mi legyünk itt a legtöbben, de hát na, néha ezt is meg kell tenni az embernek. Viccet félretéve, egyébként ugye ez az Atlus legújabb körökre osztott RPG-je, JRPG-je, szóval ha valakinek esetleg mondjuk talán a legismertebb Persona széria mond valamit, akkor nagyjából arra kell számítani. Nyilván kritikusok által elmondva ismét egy ilyen 100 plusz órás, 90 pluszos értékelésű videójátékról van szó. Elképesztően izgalmas karakterekkel, sztorival, meg háttérrel. Hát aki ismeri ezt a stílust, az nyilván tudja, hogy mire számíthat. A többség pedig hát egyszer vagy ráveszi magát és rájön, hogy tényleg jó, vagy azt mondja, hogy nem vagyok weeb, és elmegy. De hát most ugye nézőrekord van, tehát mindenki itt van és figyel, úgyhogy rendkívül nagy lelkesedéssel bele fogunk vágni PS5-ön. Nagyon köszi egyébként a Cenegának ezúttal is a kódot. Hirx már szerintem jó sok órával belevágta magát a videójátékba, úgyhogy őtőle mindig lehet kérdezősködni, de hát én a Persona 5 Royalba olyan 110 órát raktam, és még nem vagyok a végén, szóval egészen elképesztőek ezek a videójátékok. Hogyha egyszer túl sok szabadidőtök van, akkor mindenképpen ajánlom mindenkinek már, aki szereti ezeket a deep storykat, meg karaktereket. Úgyhogy, ahogy Graffiti Game mondja a chaten, így van, menjen már a game 5 felkiáltó jellel, hát nyomjuk bazeg, el kell kezdeni. Most itt van 99.420 néző, hát nem hagyhatjuk őket cserbe. YouTube-on szerintem millió fölött lesz a VOD megtekintése, szóval bazeg, ki kell elégíteni ezeket az igényeket, hölgyeim és uraim. Köszi Piritos, Zsemlemorzsa, Andriska, Leia, Iva Klein, Hermiet, Palacsintanátor, Bojt Iván, Szakács, Lorien Manó, Tritonati, Pitama, hát bazeg, a szábok is pörögnek, édes Istenem, hát ekkora hype nem volt még a világon, gyakorlatilag milliárdos vagyok már most. Hölgyeim és uraim, nézzük meg, hogy milyen lett a Metafor ReFantazio. Úgy! Jééééé! Üdv mindenkinek, szevasztok, keressetek ülőhelyet, nincs már sok, de gyertek mindenképpen, ne lögdössétek egymást, mindenki elfér a streamen, nyugalom. Language. Hát mondjuk csábító egyébként, de ne tetézzük a bajt. Az a baj, hogy szívesen játszanám egyébként japánul a gameszkót, csak az a baj, hogy a 100 000-es határt nem akarom átlépni. Tehát, hogy lehalnának a Twitch szerverek valószínűleg, hogyha ezt még japánul is játszanánk, úgyhogy engedjétek meg nekem a bűncselekményt, ezt most angolul fogjuk elkezdeni. Pláne, hogy elvileg meglepően sok voice acting van a játékban. Igen, lehet, hogy lőhetnénk a spanyol közönségre is, de nem akarok már ilyen nemzetközibe átmenni nagyon. Ez nekem jobban fáj, mint nektek, higgyétek el. Ez az. Network connection, menjél az internetre, mit bánom én? Ez az. Brightness az szerintem ennél a gamesznál jó lesz alapból. Yep. Nyomod. Megkoronázzuk a VIP-hetet egyébként ma, így van. Pontosan ez a terv. Na gyerünk. Unauthorized reproduction of distribution... Hát nem tudjuk meg soha. Minden fikció, amit látni fogtok. Minden. Kivéve a felkiáltójel nézőrekord. És természetesen tessenek vigyázni, mert itt villogni fog mindenféle fény. Egyébként az angol voiceover kifejezetten jó lett, angliai dráma színészeket kértek fel rá. Wow, kösz Hirx az infón. Nem tudtam. Igen, hát ilyenkor mindig nehéz azért ezekhez a játékokhoz megfelelő voice actet találni. Studio Zero. Köszi, Dauer.
Jé! Köszönöm, púder tükörtánc, köszi. I trust this will suffice. Na nézzük. God smiles upon the generous. Isten rámosolyog a szerencsésekre. Away with you! Back to your cesspit, beggar! Hashtag középkor. A land grotesque as its people. You dreamt of utopia. You saw the tribes united as one. Oh. Na ott az öreg király, nézd meg, beteg. Died long ago. You should have done the same. Oké, elkezdtük. Szóval királygyilkossággal kezdünk, oké. A gonosz herceg jó megmerényelte a királyt, mert nem sikerült utópiát létrehozni a királyságával, hiába akart. Fair enough. Le ne nyald. I cannot fathom it. His Majesty killed in his own bed. The blooms upon the prince's grave had yet to wilt, without an heir to wear the crown. Oh. What will become of the royal magic? A herceg is halott, nincs utód. From within or without, the state hangs on a precipice. Nekem ő a kedvencem már most, a páncélos. In dark times we must stand together. Your Eminence. Na, ez meg a főpap lesz. Few could even enter the king's chambers, let alone draw close. And yet His Majesty's arcane power could deflect near any blade. With all the royal bloodline's magic, who could harm him at all? Várjál, mert varázsló is volt a király. Hát nem lehetett volna megölni pengével. What hellbound soul could end a royal life? Who would dare such atrocity? Huh? Louise. Louise. A shame to die with no heirs. Akkor ő nem a herceg. And only a king may wield the royal scepter, the very crux of his vaunted bloodline's magic, which made such a fine deterrent to war. One has to ask, them dead, who shall take the throne? Oké, szóval a király vérvonal az ilyen nem varázsló volt, de meghalt a herceg is, ő meg most megölte a királyt, úgyhogy nincsen örököse a trónnak. De hogy azért volt biztonságban a királyság, mert ez egy nagyon holy varázslós vérvonal volt. De hogy most ez ezzel megszűnt. Konflikt. Tetszik a japán torok éneklés. Most ott autók voltak, most ez modern, vagy ilyen középkori királyságosos? Valószínűleg ez csak egy mese lesz, amit játszunk, vagy egy regény. Középmodern. Shinge Orisha Shoji Meguro. Ó, ez az Atlus játék, tehát valakinek le kell tépni magáról valamit, hogy átváltozzon. Metafor ReFantazio. Oh, yes. Ezeknek a játékoknak egyébként annyira zseniális menüje van. Kíváncsi vagyok, hogy ez milyen lesz, de már most látni, hogy nagyon egyedi az art style. Settings. Hát most egyelőre hagyom a hangerőt, majd meglátjuk. Auto Advance, anime subtitles, yes. Ennyi? Ennyi. Jó. Sávegáme. Na, akkor kezdjünk bele. Új játék. Let's go. Who's there? I can feel you watching me from a place beyond my sight. Whoever you are, please tell me. Does our world pique your interest? Érdekel-e a világod? But would you tell me your name? Elmondom a nevemet. Tell me who you really are.
Én vagyok, a Nessaj vagyok én. Mondom is neked, én vagyok a Nessaj. Yes. Így van. Ez lesz a főhős neve is. Yes. Ah, a most unusual name. One I've never heard in our world. Which suggests to me you might reside in a world beyond ours. It is a curious thing that in your eyes, my entire world is but the dawn of a story yet untold. Or to put it another way, this is a fantasy. Ennyi. Ez csak egy fantázia történet lesz. So far removed from you. If indeed you wish to cross to our world for a time, I would first ask that you indulge one. De ahhoz, hogy belépjek a fantázia világba, válaszolnom kell pár kérdésre. Állok elébe. Would you call it a powerless creation? A fantázia gyakorlatilag a képzeletünk által limitálva van-e? És hogy erőtlene a fantázia? Emiatt. Nem. Hát a fantáziának rengeteg ereje van. Hát bazzeg, hány ezer embert mozgatnak meg olyan kitalált világok, mint a Gyűrűk ura? More than wishful thinking, more than fiction. Something capable of a jó fantázia átgyűrűzik a valóságba. This must be what you believe. I confess, my own answer still eludes me. But consider, if fantasy is born from hope, a desire to make the world better than it is, then that hope can be made manifest. Thus does change come, and thus is fantasy forged into a new reality. Hát ezt mondtam én is, amit az úriember. Ha eléggé investálva vagy egy fantáziába, akkor az gyakorlatilag valósággá válik. Nehézségi szint. Mehetne a legnehezebb, de normál. Yay! Köszi Koltor, Curika, Vincenz. Köszönöm, srácok. Looks like we're in the clear. Na, ott a főhősünk. Just through this desert. Is it true then? The king is dead. Aye, and the Van egy guards are more zsebtündérünk, concerned az with the hasznos. funerals than keeping the road safe. So now the monsters are roaming in broad daylight. No soldiers to stop them. Monsters, huh? Uh-oh. I've certainly been hearing the stories. To say nothing of the vacant throne. Hello, There's a storm hashtag coming. kicsim. Mark my words. That much is certain. What's the problem? They're bandits! Micsoda közlekedési eszközön jöttek a banditák, oda néz. Aha. Ők a szabad emberek. A kalózok. All we ask is a little tribute. You're with us or against us? And if you're against us... Jó, szóval vámot szednek a banditák az úton. An igniter? Gyújtóssal könnyű. How'd they get one of those? De gonoszok. Szarva is volt az egyiknek. De gyakorlatilag egy blaha szituációba belekerültünk. Look at you. What have we got here? He's an elder. Elda vagyok. Így van, bármit is jelentsen. No horns, no knife. Filthy gremlin like you. What you got in the capital? Várjál már. Azért vagyok... Azért vagyok kinézve, mert nincsen szarvam, nem vagyok furry, nincsen elf. A csávó azért különleges, mert ember? Wow. Oké. Ez egy érdekes csavar. Ups. Szia, kicsim. Should have listened to us, chum. Now fall in line. Let's want to get stuck like us. Hoppá! Én már mondtam, hogy hashtag kicsim. Ő már most lehet shippelni bennünket. You drew steel. I take it you are prepared to die by it. Stand aside! Rip.
Kész, haltunk, vége. Na jó. Amúgy ez egy érdekes alapcsavar a sztoriban, hogy a V-bek átvették az irányítást a világban. Aki egyszerű ember, az ki van nézve. You okay? You still got all your limbs attached? Well, at least they didn't figure out our mission. Definitely could have gone worse. Mi kifejezetten egy misszióra megyünk egyébként a királyság fővárosába, itt a Csingiling szerint. Milyen misszió? Mi van, amnéziás vagyok? Come on! This is no time for jokes. You do know that if anyone finds out who we really are, it's all over, right? The mission's more important than either of our lives. If we screw this up, there's no going back. Oké. Nem ronthatjuk el a küldetésünket. Igyekszem. Tradia Desert. Oké. Hát akkor átkerünk a sivatagon. Jó. Találnunk kell egy helyet, ahonnan láthatjuk, hogy hol vagyunk. Bal analóggal mozgunk, jobb ravasszal sprintelünk, körre dodge-olunk. Oké. Tutoriálok vannak a menübe. Ui! De atletikus. Mi van? Bunyóidő! Sandworm Valmó. Oké. De még nem vett észre. Hát most kezdjek verekedni? L2-vel Sight. Ezzel körül tudok nézni. Okay. Wow! Oké, hát akkor gondolom kikerülném a... kukacokat. Hát ott van egy csöpp kimére, azt lehet nem kéne. Nyugi! Sprintelj, Johnny! Nem verek el! Jézusom! Jó, lerásszuk. Nyugi. Igen, Pán Péterrel vagyunk. By the way. Ott a város, oda megyünk. Nincs is olyan messze. Just checking, but you do remember what we're here to do. Right? Frissíts már fel a memóriámat, hogy mi vagyunk itt. Right. What am I doing again? Van hangja a főszereplőnek, nem szokott lenni az Atlus játékokban, nem? Oh, I don't know. The mission that's more important than our own lives? First, we get to the royal capital and get you enlisted as a guardsman at the army's recruitment center. Be akarunk lépni a hadseregbe. This could decide the fate of the whole country. We either do our jobs or we die. And if it's all the same to you, I'd rather stay alive. Jó. So we've got to see this mission through. Come Be on. akarunk lépni a királyi hadseregbe. Béne! Let's pull ourselves together and get back on the road. You know what they say. Anxiety breeds the world's cruelest monsters. I mean, fairies say that at least. I can at least cast my usual spell for you. It's the small comforts, right? Mi az a kérdés, hogy ez pasi-e, Peti? Mi az, hogy ez? 2024 van. De totálisan genderneutrálisok vagyunk. Amúgy nem tudom. Fogalmam sincs. I guess. Gondolom. Nem lehetett gendert választani, pedig azt lehet általában az Atlus játékokba. Belerakta a zenét a fejembe, Csingiling. Music was the first magic this world ever knew after all. Mehet a holy emote. Look. Over there. Ott az út, ez az. Gáz. Let's go. Got a sec? Jó, azt mondta, hogy ne balhézzak, úgyhogy megpróbálok nem balhézni. Everything's pretty standard. Arra kéne menjek. Nem tudom, hogy fogom ezeket kikerülni, de mindegy. Nyugi, kiskutyák! Jó, nem agróztam. Ez az. Amúgy megnézhetnénk egy harcot, már csak just for fun, tehát vagy gyere. Lehet, hogy beledöglök. Jó, not yet, azt mondta. Lesz itt mindjárt harc tutoriál, úgy érzem, igen.
this land of 8 tribes and 3 nations, all blessed by the power of magic. Na, itt a világ. 8 törzs, 3 királyság. The year is 785. Ukraine is shaken to the core by the sudden death of its king. Halt a király. Anxiety breeds dissent among the tribes. Disparities tear them apart. Társadalom romokba. Mind remembers the heroic tales upon which their land was. Ez még lehet a jövőnk, amúgy csak mondom. By this story of fantasy, may this faded world be painted anew. Ezek is miért a sivatag közepére építkeznek? Nem exkluzív a játék, van PC-re is, tehát mondjuk aki nagyon azon van, gépi magyarítással is lehet játszani. Whoa, just look! Wow. A város. Dödödöm. New Budapest. Tényleg mindenkinek szarva van. Oh. Kellemes társaság. Na, a furry fülecskéset fölakasztják, nézd meg, undorító. Azért, mert anime fülei vannak, fölakasztják. Ja, nem, gyújtogatott. Akkor nem rasszizmus, gyújtogatásért akasztották. There's no way that crowd was going to listen to anything a Paribus said. Such a shame. Might you? 6 forintot főnök. Bless you. Jesus. Oh, hurry. Elég nyomasztó. Don't you have any street smarts? Come on, kid. Look, we're not tourists here. We gotta stay focused. Jó van már, csingiling. A küldetésre kell fókuszálni, oké. Back on the wagon? You might be the only elder here, in the whole city even. Amúgy imádom, és tökre örülök, egy csomóan vagytok itt, akik szeretik az animékat, és imbrészelik a vípségüket. Meglepően ironikus látni, hogy ezeknek az embereknek egy része egyből azt írja be, hogy fúj, hogy lehet egy ilyet angolul játszani, nem? Érezzük abban az iróniát, hogy van egy rajongói subgroup, akit sokan elítélnek és megbélyegeznek, és ez a subgroup, amikor egy ilyen dolgot lát, hogy valaki angolul játszik egy dolgot, amit szeretnek, az egyből megbélyegzik. Hagyok időt, hogy ezen gondolkozzatok egy kicsit. Köszi. Egyébként kurva jó eddig az angol voiceover, de nyilván ehhez nézni kéne, mielőtt beírod, hogy fúj, angolul! Az ember azt gondolná, hogy amikor egy ilyen dolog pont, hogy össze kéne hozza az embereket. Á, nem, angol? Fos. Hát te meg egy föri vagy, baszolj meg. Tehát, hogy ez a hozzáállás egy kicsit nem segít szerintem ezen, de jorkol. Engem már hívtak mindennek, úgyhogy felőlem. Not that it's very balanced. I see more Clamars and Roussants than anyone else. Which means a dopey elder kid's gonna stick out egyébként with fontos. Bocsánat. Try to keep your head down, okay? Van még demója a játéknak? Vagy azt leszették? Mert volt egy kurva hosszú demo, hogyha valakit érdekel a játék, mielőtt megjelent. Azt hiszem ilyen 2-3 óra van a demóba, szóval ki tudjátok akkor próbálni ingyen. Van még? Zsír. Ha valakit érdekel, amúgy meg tudjátok ingyen nézni, mert nyilván ez egy 120 órás RPG, szóval teljes áras játék. Hey, did you hear what they're saying about His Majesty? They say it wasn't illness at all. I heard it was foul play, assassination. Már terjed a köznépbe, hogy a király gyilkosságba halt meg. Just like the prince, isn't it? They say he was attacked in the dead of night. A war of succession is coming, I tell you.
Az egész prológus benne van a demóban, inkább 5 óra. Nekem 16 órán van benne, nice. The army's really gone to hell. It's a far cry from when we had Count Luis at the helm, I'll tell you that much. Hard to see how the nation can come back from this. We'd not have to ask if the prince was still alive. Na, mi történt a herceggel? Mert a herceg is meghalt. The king dead. His son stricken. Are there none left to Az bear a the weight of the herceg? crown? We've done all in our power, but not even the kingdom's best. The saint could purify this affliction. Over 10 years he has languished under this curse. 10 éve fekszik itt valami átokkal a herceg. De akkor nem halott, csak meg lett tüskézve. Megátkozták. I never thought I would have to ask this of you. But there are so few of us left now. There is no one else to turn to. Will you infiltrate the military to deliver a message to our contact there? Oh. This is your mission. For all our sakes, you cannot fail. Szóval a főhősünk ismerte a herceget, és a herceg ápolói küldték el, hogy épüljön be a militariba. Hey, you listening? Well, I guess I can't blame you for feeling nostalgic. Jó, érdekes. Nessaj, amúgy ajánlod a gémet? Én minden Atlus játékot ajánlok, ha van 120 órátok, és nyitottak vagytok elmerülni egy ilyen történetbe, mert az összes sztori kurva jó, kurva izgalmas, és rohadt jó karakterek vannak benne, de hogy ez konkrétan nem tudom még ajánlani, még nem tudom milyen. Anyway, getting to the capital was only the beginning. Now comes the real high stakes part. You gotta go get enlisted, so you can meet up with our operative. Remember, nobody here knows who we are. Nobody here knows the prince might still have a claim to the throne. Tehát a többiek nem is tudják, hogy a herceg egyáltalán életben van, és még visszatérhet. Érdekes. Nessaj, végig fogod játszani a játékot? Hát ha van egy állásajánlatod, amiből pénzt tudok keresni mellette, akkor mehet egyébként. Ellenkező esetben szerintem streamen kívül fogom végigjátszani, de... That means if we get busted, that's it. Nobody's gonna save us. Step 1. Let's figure out where the recruitment center is. Shouldn't be too hard, considering the need for soldiers. Na jó, meg kell keresni a recruitment centert. So? Na jó. Erre egy a map. Oké? 3 szög meg irányba tesz. És tudunk menteni. Yeah. Sáve gáme. Köszönöm Commander Sulu a gifteket. Efi köszi a 65-öt. Köszi. Ja, és Koltor, gratula az 1 évhez, meg köszi a plusz rendelést, rendes vagy. Na mi volt? Ez a scan. Nem R2 volt a map? R1. Yes. Oké, de azt látom, hogy valami sárgán mutat, meg van, ami pirosan. I guess előre kell menni, csak hogy így. Let's go see. És a 3 szöggel tudunk Fingilinggel beszélgetni. Ott ül, most vettem észre, hogy ott ül a vállunkon Fingiling. Na gáz. Annyira jó a dizájnja ezeknek a játékoknak, így a menü, meg a párbeszédek, meg a feliratok, annyira egyéni. Look at that. The new model's out now. I could be out there slinging spells like a master if I had one of those. Igen, ezek a gyűrűk, meg nyakláncok, meg ezek ilyen varázstárgyak, ezekkel tudnak spellezgetni. Everyone and their mother has a magic igniter. So many different types. Én is kérek ilyen gyújtóst. Now I want one for myself. Yeah, until you see the price tag. Ja, hogy csórok vagyunk hozzá. To wave around some shiny stick to use magic. Me? I can whip out magic anytime I like. Jó van, úgy könnyű, hogyha ő tud varázsolni a nélkül is. A fairy and an elden child. Are you new to our fair city? Csókolom. Well, I suggest you keep a low profile. But I'm getting ahead of myself. I run this humble shop. Here's something that might catch a foreigner's eye. This is modeled after the royal scepter and would make the perfect souvenir.
És megszólított minket a random boltos néni az utcán, hogy nem akarunk-e venni valamit pult alól? How much is it? You're not really going to fall for that, are you? How would you even know what the royal scepter looks like to begin with? You've really never heard of it. Wow. Where do I even start? A symbol and instrument of the crown's sovereignty. More practically, you might call it the world's most potent magic igniter. Now he's dead, with no living heir either. Na, szóval van ez a királyi staff, ami a legdurvább caster weapon ever, és annak a mintájára készült ez. Tragic, isn't it? You picked a bad time to visit, boy. I don't know why you're here, but there's trouble brewing. Jó van, köszönöm random nő az utcán a felvilágosítást, meg az üzleti ajánlatot, én nem olyan fiú vagyok. Your survival is your own responsibility. Hát ez kínos volt. Anyway, we don't have time to hang around. Nem baj, biztos lesz még szerepe ennek a javasasszonynak. Let's head there. Royal Capital Grand Trade. Nem akarjuk magunkra felhívni a figyelmet, hogy eldák vagyunk. Figyeljünk oda, nehogy inzultáljanak. Oké. Nyugi, szarvan van. Igazán fölrakhattunk volna valami anime fület, vagy bármit, hogy elkerüljük a feltűnést. That must be the recruitment center. I'll let you take it from here. It should be pretty straightforward. Ugye, amikor ilyen játékokkal játszunk, akkor mindig arra gondolok, hogy vajon hogy az anyámba toltam át rajtatok a 70 óra Three Kingdoms-od annak idején. Ennyire jó volt az a végigjátszás. Na mindegy. Oh, and if they start asking questions, just be as honest Three Kingdoms volt az alcíme. Only make us more suspicious. So long as you don't compromise the mission, you're fine. Good luck in there. Knock 'em dead. Szóval jó volt az a game. Three Houses volt, igen, bocsánat. Three Houses volt. Okay, you got this. Még az is igaz, hogy kisebb költségvetésből működtek a csatornák annak idején. Annyira nem számított a fenntartási költség. Perhaps your noble family collapsed under its own weight. Is that it? Milyen itt már sutyorognak az összeomlásról itt a hadseregi recruiterek. Lineage seems a strange measure for a soldier's worth. I'm looking to enlist. Is that enough for you or not? An uppity one, aren't you? Fine, lordling. Welcome to the guard. But mark my words, war will turn your arrogance to piss. Rousing words, Captain. But I'm here now, so perhaps the kingdom isn't. Jó, ennél a két faszinál kell jelentkezni a hadseregbe. Cső, Wilson, nem is láttalak. The healers have enough on their plates already. Be gone, and be thankful you're still in one piece. All right, next. Hurry it up. Na gyere. An elder? I thought your kind was long gone. Tehát ezek az eldák effektíva normális emberek, nem, ilyet nem szabad mondani, tehát az emberek, azok elvileg régóta eltűntek. Age 18. An orphan too. The army can always use more of 18 éves árvák vagyunk. So, what brings you to enlist? Miért jöttem ide? Pénzért! I need the money. Pragmatic, if nothing else. So, what can you bring to our beloved corps? Any skills to speak of? Mit tudok én adni a hadseregnek? Rendkívül okos vagyok. I've got a sharp mind. Yes, you and every unschooled troglodyte. Right, last order of business. Make your mark or sign your name if you're actually literate. Tudok írni, olvasni, köszönöm szépen. Bárkit fölvesznek? Hát már hányszor adjam meg a nevem? Álnevet kellett volna használni, várjál, nem. Hát nem szabad, hogy tudják az igazi nevemet.
Há, soha nem fognak felismerni. A gonosz ikertestvérem vagyok. Jassen! You know your letters, do you? We'll get some use out of you yet. Megdicsértek, hogy tudok írni, olvasni. Yes! I'm sure you heard about the monster sightings, so stay sharp out there. You can pick up your kit at reception. Standard issue guardsman armor and igniter. Kapunk gyújtóst, meg felszerelést. On your way now. Up to. Jó, tehát be kell sétálni a katonai épületbe, azt mondani, hogy katona akarsz lenni, és már kapod is a fegyvereket. Fair enough. Jó napot! Engedjetek előre, légy szíves, katona vagyok. Rám szóltak, hogy bevágtam a sorba. Most kajak álljak be a sor végére? Édes Isten, jó, beállok a sor végére. Nem vagyunk itt kivételezettek. I heard they get sightings. Mekkora pallosa van az előttem lévőnek. You think that's why we're low on soldiers? What do they call them? Something like, Next. Én vagyok. Another Clamar. A postás fiú. Wait. No, surely not. An elder. It's the first of your kind I've seen. Kicsit mókás és ironikus, hogy mindenkinek az első megjegyzése a főhőshöz az a fajára vonatkozik. Move it. There's a priority around here. Fogba a pofád. We're arming squires and children with igniters now. Waste the good gear. Na, akkor egy Spare off V1. in my hands. Give it here. Brute force and crude insults. The world is yours for the taking. Megvéd minket a szarvas fiú. Care to say that again, boy? Ez az. We all have our reasons to enlist. Kicsim 2. Now get back in line. Oh, another high and mighty Clamar, is it? You think your pretty words will measure up to pure Rusant strength? Bunyóidő. Oh, forget the tribes. This is a matter of pride. Now, you owe us both an apology. Kérjé bocsánatot. Come on, no fighting in the ranks. A kapitány elcsitította, pedig azt hittem, hogy itt helyre rakja a fiú. You all right? Jól vagyok, köszönöm szépen. Nyakon szúrtam volna magamtól is, de köszi, rendes vagy. You didn't have to do that. Just felt like stepping in. Don't worry about it. Well, see you around. Try not to die out there. Jó, gyanítom, hogy ő vele még találkozni Don't fogunk. make my job any harder, please. Ez az. Kaptunk egy gyújtót. These days, most come with their own magna crystals. It's not the sort of thing you can master in a day. Okés. Ez ilyen nyaklánc gyújtós. Nagyon jó. And take this too. Térképet is kaptunk. Wow, that's a real map. It's dangerous to even chart the wilds, but this is full of details. Listen up, striplings. Ilyen nagy érték a My térkép. name is Captain Klinger. And as of this moment, you miserable lot are under my command. Ő a főnök. I'm sure you've all heard about our forces being tied up with the funeral proceedings for His Majesty. First, you will be deployed to a fortress at the northern border. Our veterans there will teach you the one thing you need to master if you're to survive. Hey. Perfect. That's exactly where our contacts hold up. Oké. Enjoy tonight's sleep. Na, fölvettek minket a hadseregbe, kaptunk varázslós, gyújtós folytónyakörvet, most pedig északra küldtek minket, egy helyőrségre, ahol a veteránok kiképeznek bennünket, de pont ide akartunk jönni, mert elvileg itt van a kontaktunk. Oh, right. I know you don't know what our contact looks like yet, but he'll know you by your sword. He'll also know right away why we've come. Well, the charming captain is probably right. We should get some rest before tomorrow. Mi nem tudjuk, hogy ki a kontaktunk, de a kontaktunk ismer minket, úgyhogy majd ő fog ránk találni. Hey, you awake? A tündérek vajon alszanak? Ez a legjobb kérdés, amit bárkinek fel lehet tenni, mikor alszik, vagy aludni próbál. Ébren vagy még? Nem, alszok. Nope, I'm asleep. Good night. Haha, very funny. Look, I just have a lot on my mind. Can't seem to fall asleep. Nem tudom, hogy mit kezdenék azzal a témával, hogyha lenne egy tündérem, aki állandóan mindenhova követ, de
Mit kell tudni a tündérekről? A tündérek vajon teljes értékű tagjai a társadalomnak, vagy ők ilyen petként vannak számon tartva? Már bocsánat, de hogy... I'd heard about what it was like in the capital, but still. When you hear and see all this prejudice out in the open, it's a lot. It never gets easier. Igen, arról kérdezgeti, hogy milyen érzés, hogy állandóan mindenki megítéli, mert hogy Elda. Yeah, I can tell. Some people are even saying it's the lesser tribe's fault that the monsters are showing up at all. These are the same kind of people who burned down your village, remember? Mondom, a játéknak egy központi témája lesz a társadalmi szekciók közti különbségek, vagy hát rasszok ebben a játékban. That was a long time ago. Yeah, but still, the Így a prince was kind of törzsek. genuine. He cared more about who you were than what you were. I can see why you'd Hogy want az to ő repay him. faluját is felgyújtották speaking of, más he's the one who törzsek threw that annak book, idején. right? Can I see it? Sure, I guess. I gotta say, I've been curious. Thanks. Ja, és ott van a főhősnél a könyv, amit láttunk. It's what you call a fantasy story, right? Szóval amit láttunk, ilyen modern téma, az valójában a fantázia világban lévő könyvben van. So it's a fantasy world made up by the author. Ez valójában ez a világ a kitalált. Okay, let's see. It says the young Ez az egész traveler játék was egy inverse amazed by the tükör, world he tök saw. jó. In this world there is only one tribe. All people accept each other, and no soul is born into discrimination. Ebben a világban csak egy törzs létezik. Minden ember elfogadja a másikat, és senkit nem diszkriminálnak. Ti el tudtok képzelni egy fantázia világot, ahol nincsenek szarvas emberek, furry emberek, háromlábú emberek, tündérek, hanem csak simán emberek vannak. És ennek köszönhetően sokkal jobban kijövünk egymással, nincsen diszkrimináció, minden ember azért dolgozik, hogy a fajának jobb legyen, hogy haladjunk előre. Érdekes koncepció. Kicsit távol áll a valóságtól, ez mégiscsak egy fantázia történet, de érdekes, ezzel el lehet gondolkozni. De hát mi ezt nem tudjuk, mert itt csak tündérek vannak, meg 8 lábúak, meg ilyenek. De jó eljátszani a gondolattal. Wow. So not even any fairies? I guess less differences means less to argue over. In such a world, there is no need for sorcery. Nincsen mágia sem ebben a világban. Built through learning and labor. Towers of glass that reach the heavens. Safe nights with no dark shadows. Nincsenek szörnyek az utcákon. Vagy hát a városok között. 8 lábú oposszumok. Wow. I see. No magic. No tribal conflict. And equality for all? Hey, are you asleep already? Well, good night. Vagy ha vannak szörnyek, azok parlamentben vannak. Nem én mondtam! Vállalt föl, Santoro! Record the events thus far. Yes. Ja, hogy ez a mentés. Weep time! Nagyon sok cinematik van. Personákban azért ennyi nem volt. De amúgy ez tök jó. I'm fine. Ahogy ilyen high quality cinematik. Az a herceg lesz, ugye? I've been reading, and I hope that someday we can make our kingdom like the place in this book. Szóval gondolom gyerekkori barátok a főhőssel. You said it was some kind of fantasy novel, didn't you? Our lives are decided at birth by tribal purity, or by the differences that make us who we are. I don't want that to be the world we live in. The elder here are a perfect example. If you'd not sheltered me, I would never have survived. And yet, they burned your home down. Menedéket adott a hercegnek. It's tragic. A Jassen. And no one should have to suffer so. Someone needs to fix. De a falvát fölgyújtották. You okay? De hogyha a király meg a herceg is ember, akkor miért vannak elnyomva az emberek? Don't push yourself so hard. Hogy ők nem azok? Reality is much too cruel. I know that.
But I'll fight it. I'll fight to the end. I'm a prince. But I need to be a hero. A királynak volt szarva. Tényleg. A hero? One who can lead. A beacon who will pierce the darkness when all seems lost. My father taught me that. In his stories, the kingdom was full of legendary heroes. So I can't give up. És ő volt a könyv is. People can believe in their future. Their birth doesn't matter. Not that I expect it will be easy. I believe in you. Nem tudom, mi ez a ladyboy frizura, ott a fekvőherceg nem nézett ki ennyire fanboynak amúgy. You're always there to help me through it. Let's do it. You'll be a hero. Trust me. Már születésétől kezdve meg van átkozva a herceg, már ott nőnek rajta az indák. Idősebbnek nézett ki az in-game izébe. Ja, mert hogy már 10 éve ott fekszik, tényleg. És idősödött, miközben fekszik. I won't give up either. Trust me. Fair enough. Nessaj, meghallgattad már a KSI zenét, ami most jött ki? Ami 2 hete jött ki? Most jutott-e Magyarországra a KSI mém, hogy szar a zenéje? Bazeg. A Joker is most jött. Hát frissítsetek már Explorerről. Kicsi nebulók. Zseniális marketinget találtak ki egyébként azzal, hogy eladták a világ legszarabb számának. Az egy tanulmányt megérne. Na de! Irány akkor a kiképző táborba. Until arrival at the northern border fort, one day remains. Ó, igen, és a klasszikus naptármenedzsment mechanika. Be kell majd osztani, hogy melyik nap mit csinálunk. Igen, World Map, oké. Most úton vagyunk. Itt volt a főváros. Itt vannak táborok. És ide megyünk. Hey, don't forget. Okay then. Ugye az Atlus játékokban egy nagyon fontos mechanika. Ez az időbeosztás. Minden nap csak adott számú cselekményt tehetsz meg. Azzal kell építened a karakteredet, social relációkat, stb. Stb. Nagyon tetszik a mapnak a dizájnja. Tényleg ilyen kis mesekönyves. Na. Combat tutorial. Oh, finally. Can hardly feel my legs. Listen well, you lackwits. The battlefield is no place to sit on your asses. Stand to, curs. You have the honor to serve at the command of Captain Klinger. Spare us this drivel. Nagyon elhiszi magáról a bácsi. I'm curious. What is it about that book that's captivated you so? Mi tetszik annyira a könyvben, amit magunknál hordozunk? Hogy a világban nincs mágia, hogy csak egy törzs van a világban, vagy nehéz elmagyarázni? Hát az, hogy csak egy törzs van a világban. It tells of a world united as one tribe. No discrimination, eh? So it's describing a better world. A utopia, perhaps. You know, when the late king took the throne, he was quite the idealist himself. Never managed to do it in the end, of course. Listen to you. A babe with his first sword thinking he knows better than a king. Jó van, már most még kell mindenkinek patkánynak lenni, azért meg katona vagy. Go on. I'm listening.
Bunyózni akarsz, öcskös? Na gyere! Didn't think you'd just challenge me straight out. Well, Clamar, I'll let it go this time. Én visszapofáztam neki, hogy gyere ki a hóra. Well, I suppose I deserved it in part, speaking ill of the dead and all. My mouth tends to get ahead of my thoughts sometimes. Oh, never got round to an introduction. I'm Stroll. Stroll? Leon Stroll, son of the Count of Harlia. And you are? Aha, egy grófnak a fia, Stroll. És hogy hívják az édesapádat? Lorenz? Csak kérdezem. Tök jó amúgy a voice-ek, nekem tetszik. Lorien, ne írjál ilyet, mert eljönnek álmodba, érted, a farkas emberek, azt elhurcolnak magukkal. Én Jassen vagyok. That's my name. I have that right? It's got a certain weight to it. For what it's worth, my title doesn't mean much. By the skin of my teeth! Now, where was I? Someone help! Na mi van? Megtámadták az egyik katonát. Is that a soldier? Action. Excuse me, man. What happened? Listen. Stay on guard. Eszméletlen. Must be one of the fort's guard. Anyway, to the fort. Double time. You want us to go on ahead? Alone? I knew fear would take you at the first step. The guard has no place for cowards. Jó, nyomjuk. We're warriors. Let's go. Nyomjuk, gyerünk. Kombat. Valami megtámadta a helyőrségen. Well, I suppose this is what we signed up for. Hey, I've got a bad feeling about this. Ki mondta? It's hard to explain, but it's like there's... Hey, did something happen? Wait. Rossz előérzete van a kis tündérnek. Fairy, did you catch it yourself? Eddig hol volt a tündér? Amint, hogy eddig ugye nem látta senki, hogy ő hol bujkál. Tehát, hogy ebben az öltözetben hol fér el a tündér? Én azt szeretném megkérdezni valakitől. Ez csak egy kérdés. Velem van a tündér, nyugi. She's with me. A táskában? De hát most nincs rajta táska. Yes, and I have a name, by the way. It's Gallica. So you travel together? You've stayed well hidden for quite a while. Well, I didn't want anyone making a fuss. But we've got bigger problems right now. I can't shake this feeling. Agreed. I'll follow orders, but I'm not about to let this armchair general send me to my death. I assume you know how to use an igniter properly? I'm not so sure. He's never used one before. Fair enough. Well, just stay behind me and you'll be all right. I'm with you. New ally, Stroll. Ez This az. is bad. I didn't think Épül you a actually have csapat. to fight anyone. I just hope our contact in the fort's okay. Jó. Tündér előérzete szerint valami nagy gyabasz történt, úgyhogy óvatosan. Okay? Here we Ne go. veszítsük szem elől a missziónkat, meg kell találni a kontaktot. Actually, Majdnem lebuktunk, mert Stroll meghallotta. this is... Aha. Van baj. Halló? Mi az a 100 lábú katica? There it is. That's a human. Nem! Nem! Tehát nem! Szerintem az nem egy humán. Nem akarok vitatkozni. We have to help the survivors. Oké, szóval a játék még nem érezte magát elég görbetükörnek, a szörnyeket humánoknak hívják. Really? Hurry. Oké. This is bad. Ott még egy humán. Ott egy humán. Az is egy humán. Aha. E kisebb, de ez is egy humán. Nice.
Oké. What do you think? Nyomjuk. Got it? Take care of it, please. Na, Squad Battles. Nyomd meg a háromszöget, hogy belépj egy csapatharcba. Bármikor megnyomhatod, de hogyha használod a sima támadást a négyzettel, akkor stunolhatod előbb az enemiket. És akkor előnnyel kezded a harcot. Ha folyamatosan támadsz a négyzettel, és megtöröd az enemit, akkor tudod stunolni. Aha. Itt van benne egy kis real-time combat. Ah, igen, erről olvastam. Szóval eredetileg ezek az Atlus játékok, ezek körökre osztott játékok, de most belerakták, hogy mielőtt belépsz a körökre osztott harcba, jó meg tudod csapkodni egy kis real-time combattal az enemit, hogy előnyből induljál. Ez tök jó. És most ugye lesztánultuk, szóval úgy kezdjük a körökre osztott részt, hogy le van sztánolva az enemi. Jó. Skill. Itt tudunk varázsolni. Melee, guard, item, pass. Hát gyújtsuk föl! Én a Persona játékokban főleg a zenét szerettem egyik legjobban a sztori mellett. Ez most érdekes, ez a zene, maradjunk annyiba. Pont vége lett annak a résznek. Magik! Homo oppo! GG. Na jól néz ki ennek a játéknak is a menürendszere, basszus. Szintet lépek? Nem lépek szintet. Nem, a Persona 5-ben nem volt real-time combat, csak körökre osztott. Wait. Be careful. Hey. Aha, meg tudjuk lepni az enemit, ha nem vesz észre. Hogyha úgy ütöm meg, hogy nem vesz észre, akkor egyből lehet, hogy tudom stunolni. Aha. Gyújtsad! Jó, hát ezek még ilyen egyszerű harcok, 2 spell az borul. Kapunk pénzt egyébként, meg magot, az nem tudom mi, meg XP-t. Level 2! És nő a statunk strength, mágia, kitartás, agilitás, szerencse, I guess. Strength, magic, endurance, agility, luck, gondolom. Oh! Várjál, én választok. Physical damage, magic damage, kitartás, dodge, hit rating, ez meg a loot. Hát, nem tudom milyen kasztok vagyunk, szóval ez jó kérdés. Hát legyen a mágia, akkor. Loot! Medikális herbália. És tudom tovább ütni, ha akarod? Nem muszáj belépni? A földön valamiért nem lehet ütni. És most na, ő üt meg először. Aha. Szóval túl sokáig húzom a real-time harcot, és ő üt meg engem, akkor ő kezd. És akkor ő üthet. Cserébe jó fölgyújtottam. Ja, hát az alap, hogy futás közben vannak anime csíkok. Hol a kontaktunk? Hey. Hold on. You. Á, ez trollnak leesett, hogy keresünk valakit. Igen. I get it now.
Mindjárt lekeverjük azt a gigahumánt. Ön van a toronyba. Erünk, gyakjuk le. Nézzük meg egy fizikai támadást is, mert a manából ki fogok fogyni. Hát igen, az kevesebbet sebez. Even easier than expected. Valahol ugat egy kutyus. Nem biztos, hogy vannak túlélők, de meg kell próbálnunk legyőzni a szörnyet, mert ez a helyes. Nem futhatunk el. Ezúttal nem. Ezúttal? Nyomjuk! Mi vagyunk a főhősök. Megoldjuk. Amikor hív egy ismeretlen szám, akkor mindig azt szoktam csinálni, hogy megnézem, hogy korábban ez a szám hívott-e, és fölvettem-e már. És igen, ez a szám már hívott, és legutóbbi alkalommal 2 másodpercet beszéltem vele. Úgyhogy gyanítom, nem akarom fölvenni. What do you think? Yep. Nem tudom mi az, fogalmam sincs. Nem sok túlélő marad. Elképesztően ocsortány ronda vagy. Nagyon ronda ez a humán. Mennyi ribizri lóg ki alóla, oda néz. Ez egy gyümölcs. Damn humans. We'll just have to make it work. Damn humans. Na gyere. Hát gyújtsuk föl. Nincs sok opció még. Egy. Vile monster. You're mine. Hát. Egy. Szerintem beszoptuk, de... Ow. What's going on? Damn it all! I'm not going down like this. Gyerünk, Stroll! Jó, hát nézzük millibe. 2. Fejlődünk. Hogy a HP? Mit tehetnénk még? A herceg a legjobb barátom, meg kell mentenem, nem halhatok meg így. I'll distract it. You two run. But above all else, I am a noble, and a noble defends his people. No matter a Stroll azt mondja, fussunk, majd ő föltartja. Eldurranak ölök, oda néz. Wasn't enough. Rip! Please, say something! Stroll! Script. Don't be a fool. Just run before it. Na most előjön a szuper... Oh, anguished traveler. Dörödöm! Most fogunk átváltozni. Super Saiyan-né. Thy soul bound for the throne. The future yet unknown dawns in this moment. Thy path may fork, but only one may be chosen. Confront the threat before thee, or die here in obscurity. Now choose. I choose. Az életet választom. So be it. Heroism lies in the soul that stands firm against its fears.
Power awaits thy command. The time has come to awaken the hero within. The hero within. Thy very heart. Ott nézd meg, ki kell tépi a szívét. Édes Istenem. I am Doard. Fincsi. Fehér Power Ranger. Nice. What the heck is going on? Anyway, we've got to find a way to fight back. A Shin Megami Tenseiben ott is az arcukat Personában az arcukat tépik le. A Shin Megami Tenseiben mit kell tépegetni, hogy átváltozzanak? Oké. Na! Seekerré változtam. Aha. Tudunk healelni, meg tudunk windamage-ot csinálni. Menjen. Bam! Ja, tényleg csak a Persona 5-ben tépnek le maszkot, a 3-ba fejbe lövik magukat. Tényleg. Ow. Are you okay? If we don't push back, we're dead. Nyugi, intézem. A gyenge pontokra kell támadni. Oké. Hogyha weak pointot találok, vagy kritelek, akkor többször jöhetek, mert a turn gombomból csak egy fél jön le. Aha. Arhetipus. Ciklón. Na most melyik a gyenge pontja? A szárnyát mutatta, nem? Na jó, és akkor jöhetek még egyszer. Jó, akkor másik szárnyát nem tudom letépni. Térdre, rabszolga! Mit hamizik? Megeszi magát. Oké, maxra healelte magát, király. Kösz. Akkor leszedem az almáját. Viszont az nem gyenge pont. Van 62 HP-m. Jó. Még volt egy almája. Lassan healelnem kell. Még bírom, nyugi. Na mit tud csinálni a tündérke? Have Gallica knock down apples. Yes. Understood. Leave it to me. Csingiling! Can't heal itself anymore. Don't waste your chance. Na hát akkor ő is tud segíteni. I won't hold back. Wind. Nice dodge. Dodge. Scour. És most már az igniteremet nem tudom használni tűzsebzésre? Milligard Pass. Nem hiszem, most már csak az arhetipus tudom használni. Van amúgy Analyze. Meg lehet nézni, hogy milyen
elementekre hogy reagál, ha már ismerjük az enemit. Van auto battle. Mi az assist? Ja, hogyha tudjuk, hogy mi a gyengesége, akkor tud nekünk segíteni a tündérke. Tactics. Ja, itt lehet auto battle-özni. Rányomok, hogy R3, akkor nyomja magától. Elnyomta a hírt. De nyilván ez arra van, hogyha ilyen random enemik vannak, akkor be tudod állítani az auto battle-t. Általában ez nehezebb bosszok ellen nem szokott működni amúgy, csak mondom nektek. Az ilyen játékokban. Győzelem! Nice. És külön szintet lép a kis archetípusunk. Jó. Stat increase. Rakjál még magicre. Rakjál 2 magicre. Csak a spell. True power is born of the heart. A wish from which thy strength is drawn. Since time immemorial, those we call heroes have earned the title through this order. What thou hast awakened is the true spirit of a hero. If thou wouldst change the world by thine own hand, take this A misztikus hangtól megkaptuk a hősök erejét. What was that voice? And you! What was that power you used? You had a metal heart, and your whole body was... It was crazy! Ez az, troll életben van! Look, that stroll guy is still alive! I'll be damned. Someone actually survived. Jó napot! Grius! Oh, thank goodness you're alive! Őt kerestük? You made it. He's our man on the inside. The one I'm delivering the message to. Őt kerestük. Badly hurt. You, boy, lend me your shoulder. Milyen jó a szinkronja neki is. The smell of blood will draw out the beasts. Nice. Luis cast the curse. So killing him is the only way to lift it. Most elnyomtam valamit véletlen? You're just gonna crown a new king. Luis átkozta meg a herceget. Szóval csak úgy tudjuk megmenteni, hogyha megöljük. Hát Luis volt az elején, aki a királyt is megölte, nem? Who's Luis? Is that a real question? Log. Aha. Nem, mert a menübe akartam bejutni, megnyomtam a startot, azt lehet átskippeltem valamit. Igen. Ja, ő is érdeklődött, hogy volt ilyen hero powerünk. Szóval Griusnak adtunk egy küldetést. Bosszuld meg a királyt, öld meg Luist. Aha. Jó, tehát az volt az üzenet, hogy meg kell ölni Luist, ennyi. About 15 years ago, a child enlisted in the army. But it wasn't his age that had people talking. It was his ruthless military genius. Ő hadseregből küzdötte föl magát. Monster to others. Luis Gearburn, a prodigal tactician and a master of magla arts. Egy nagyon jó katona. Some said it was only a matter of time before he made general. The youngest the nations had. Until he attacked the prince. That night, when the prince's quarters were breached, it was no ordinary mage who cast that fatal curse. It was Luis Gearburn himself. És ő átkozta meg a herceget. Wasn't enough for him. Now he's got the father's blood on his hands. De honnan tudja mindenki ezt? King-slaying fiend ends up on the throne. We're all doomed. But when we igen, Stroll és Luis. Ez Forma 1 játék. More Luis supporters than I expected. How can they still trust him after all that? Luis is cunning. He left no evidence. Nem marad bizonyíték. Accuse him as you will, the allegations nem tudják rá bizonyítani. All they could do was send him as far away as possible. A post in the middle of nowhere.
Plenty of soldiers never believed the charges in the first place. When they look at him, túlságosan szeretik őt, mert ugye ő a nemzet egyik hőse katonaként, ezért... Most think the Royal Army was at its best when he was in charge. And in truth, hát egy népszerű figura a csávó. Without him, we'd never have crushed the rebel uprising so quickly. Levert lázadásokat. Alatta volt a leghatékonyabb a sereg. He's mastered the blade, magic, and he's clearly intelligent. Okos, erős. To the masses who want change, népszerű. He seems the savior they need. Az emberek szemében ő a megmentő. This isn't going to be easy. Hogy csak úgy nem lehet megvádolni a gyilkossággal. That's a hell of a mission. And I want in. Ez a Stroll. Győzd, csatlakozz hozzánk. Pretend to sleep, eavesdrop on the plan. You're a fool to give yourself away. Nem szép dolog hallgatózni. Then let your blade strike true. I'm not going to run. Look, Grius, he saved our lives back there. And it sounds like we could use the help. Then answer me this. The boy's all but a stranger to you. I would live, fight and die a noble, sir. Egy nemes jó fiú ez. To have done otherwise kedves volt velünk, megbízunk benne. Nothing of my heart. I'm losing my edge. Make me regret this, and I will slay you where you stand. You'll let him help us? Right then. My life and sword are ez yours. az. Már hárman vagyunk a misszióban. You perished in that castle. Your lives are kept only by the blades in your hands. And you'll raise them at my command. És ráadásul mindenki azt fogja hinni, hogy mi is meghaltunk a többiekkel ott a helyőrségbe. Jó. Meg kell menteni a herceget a halálos átoktól. Le kell győzni Louist, hogy az átok elmúljon. Ez a küldetés. Mehet. Louis will also be at the royal funeral. If we are not back to the capital by then, we lose a legjobb esélyünk a király temetésén lesz. But no main roads. That'll mean checkpoints and questions. El kell kerüljük a főutakat, hogyha észrevetlenül oda akarunk kerülni. We'll cut through the abandoned mine. Ja, négyen vagyunk a tündérrel, igen, bocsánat. For tonight, see to your wounds. I'm counting on you. New ally, Grius. Egy igazi háborús veterán. Feels like the mission is finally starting. Let's set up our camp then. Egyetlen egy bajom van, hogy eltelt egy óra a játékból, és még nincsen waifu a csapatban. Ez így nehéz nekem, különösen egy Persona után, ahol legalább 4 darab volt. De na, majd lesz. Now, we should finally be able to get some rest. This your first deployment, boy? Thank your lucky stars you survived a brush with a human. What the hell was that? No one truly knows. They're protected by Magla, so even the sharpest steel does little good against them. All we do know is with every passing year, more of their kind tear travelers apart. Egyre több a humán, That was why I was first sent under veszélyes szörnyek, akik széttépik az itt élőket. And? Did you learn anything? Simmer down, boy. There wasn't a damn thing to be found. De nem tudni semmit ezekről a szörnyekről. Well, the moon's still low. Na nem, még kérdésünk. Now's the time. Nincsen, nyomjuk. Can't think of anything. Come on, there's gotta be something. Kingslayer or no, Luis has a lot of public favor behind him. To the people, he's the only man with the wit and war power to bring down humans. The man's practically a monster himself. By your age, nyilván nem véletlen szereti Louist a nép, mert biztonságot jelent nekik a harci tudása. And the three of us alone. És hogy fogjuk akkor legyőzni? We'll just have to blend in with the crowd. Hátba szúrjuk. I won't abide him surviving the ceremony. He will die by my hand. A Grius lehozza, oké. Na jó. Csak a zenét akartam egy picit levenni hangerőbe, muzsik. Így. Ok. Nice. Pihenjünk, mielőtt elindulunk. Melyik az én ágyam? Well... Csicsi. Can't sleep?
Már megint nem hagy aludni. Surprised after what we just went through. Still, you've got to keep yourself rested to be at your best. I know, I will. I wanted to tell you though. When the human attacked, I heard a strange voice. Ő is hallotta a my hangot. duty would be to guide you. What do you think it meant? Ó, és neki azt mondta a hang, hogy segítenie kell nekünk. Kérdeztétek, hogy Galika nem jó-e waifu-nak? Nekem valahogy kikapcsolja a waifu méteremet, hogy ő ilyen kicsi. Mármint, hogy nem tudom. Tehát, hogy... nem. I mean, I haven't exactly been much of a guide so far. All I told you was that we had to deliver our message, and that almost got you killed. I never expected it would be this dangerous. And it feels kind of like it's my fault. Nem a te hibád. It's not your fault. You say that, but look, I can't fight with you. But as long as you're up against all this scary stuff, I'll try to help however I can. Ő mindvégig You've got something mellettünk special, lesz. you know. I don't know what it is just yet, but I believe in you. Oh, hey, you know what insomnia is good for? Catching up on reading. Az If only olvasás our segít lives were aludni. anything like the world in your novel, but it's a nice fantasy. Good night. Nice. Well, hello. Na, Nice to meet you. ebbe is van álomszoba, mint a Personába. And now you've acquired a most interesting power. Ez lesz az upgrade-elős szoba. Pizza. You truly are an intriguing one. Fascinating. In the moments where your heart is most gripped by the book, I can reach out to you. My name is More. More. I am the humble author of the novel. Ő itt More. You stand now in my study. És ez a dolgozója. Quite something, isn't it? I call it academia. Az akadémia. Igen, Alas, vagy Velvet Room. It's as much a prison as it is a library. It has me a bit addled, honestly. I never imagined my voice would reach beyond these walls. Until you appeared. Valószínűleg az ő hangját hallottuk. What would you say to an alliance? Szövetséget akar velünk kötni. Most nem akarom Personát spoilerezni, de vannak fenntartásaim. Milyen szövetséget akarsz? There must be more you wish to know. I believe you have found a way to wield true magic. It is above kapcsolatba léptünk az igazi mágiával. Now the stuff of legend. What I have come to call archetypes. És archetipussá változtunk. A spirit of heroic virtue. A transformative power that manifests only in those who embody the heroes and kings of old. Heroes of antiquity are often depicted as near mythic figure. However, none of my records describe anyone wielding such power as freely as you. In their truest form, archetypes represent the power of a true hero. Indulge. Különlegesek vagyunk, hogy mi igazi hőssé tudunk átváltozni archetipusokká. Ő pedig segít nekünk ebben. Jó. Okay. The bargain is struck then. The scholar in search of utopia, More. Within him dwells the virtue of the seeker. Nurture thy bond with him, and a new power yet slumbering within thee may awaken. Ahogy egyre mélyebb lesz a kapcsolatunk Moréval, új erőket fedezhetünk föl. Akkor jönnek a barátságok, a social bondok, Moréval egyes szintű a kötődésünk, és megkaptuk tőle a Seeker archetipust. Oké. Ó, igen, kezdődik az RPG. Szóval ezek a kasztok lesznek gyakorlatilag? Vagy hát a transformáció. Megszereztük a Seekert Morétól.
More az első a követőid közül. Emberek, akik támogatják a küldetésedet. És egyre közelebb kerülhetsz hozzájuk. Ha megerősíted a kapcsolatodat a követőiddel, akkor új képességekre teszel szert az utat során. Ez még csak az első a sok közül. Na akkor majd tala, köszi. The royal funeral draws ever closer. 5 days remain. 5 nap a temetésig. Persona 5-ben sikerült waifut választanod, annó, mintha a bőség zavarában lettél volna. A szőke csajt választottam, már nem emlékszem a nevére. If we're to get back into the capital, we'll have to do it undetected. So we'll cut through the forest, find the abandoned mine shaft in the mountain, and take the tunnel to the other side. Jó, megvan az úti terv. N, igen, N. Nem emlékszem már a többi csajra. Volt a kocka kislány, tehát az kislány volt, úgyhogy az nope. Nem is tudom, milyen csajok voltak még a Persona 5-be. Hogy lehet N-t választani? Hát ő volt a legdögösebb Hirx. Ez egyértelmű volt a döntés. Volt valami vörös hajú csaj is, nem? Nem tudom, de sok waifu volt. A tanárnő, de a tanárnőt is kimaxoltam. A tanárnőhöz lehetett speciális masszázsra járni, ne? Ott volt valami. Ja ne, ő volt a takarítónő, ugye? Rámentem fullba a takarítónőre is, fixen. Ja, meg volt az orvos. Az orvos csaj is volt. Igen. Nagy menetek voltak. That way they'll never see us coming, huh? Lad, you'll be our vanguard. It'll be a trial by fire. Speaking of... Not much. Just what I've picked up from missions and they sounded like superstition to me. But everything's always clearer on the battlefield. Never thought it'd come back to haunt me. Huh. It really is something special, then. Don't forget. One wrong move. Grievous még nem annyira bízik Stroll lanciálisban. Yes, I get it. Right. Let's check the map. Na, gyerünk. Haladjunk. This place. Aha, át a bányán. És utána át a sivatagon. All right. És gyalog megyünk? This place here. Let's see. De egyből tudok ide is menni? Aha, nem. Először a bánya. Don't let your guard down. Ready. Good. The Nord Mines, located northwest of Grand Trad. It is resource-rich with magla crystals. Its proximity to the capital simplified crystal exploration. Hozunk magunkkal egy kis kristályt. Gazdasági oldalról meg legyen támogatva a küldetés. Csőválna. Én nagyon szeretem az Atlus játékokat. De eddig tök jó. Nagyon tetszik a sztorinak a felütése. Az egész vetülete, ahogy előadja ezt a fantázia per valóság témát. What happened? Figyelnek minket. Mondjuk ez egy vadakkal teli erdőben nem túl meglepő. Don't let your guard down. Yeah. Look at that. Hollók. Falatozó mellett a hollók. No. Nem állhatunk meg, haladni kell. Let's go. Let's go. Yep, we're safe here. Aha, safe. Hát én ott látom, hogy van valami. Safe. Kutyák. Tudtam, hogy egy másik irányba kellett volna menni. Jó. Got it? Megtanít minket szkennelni. A 100 what do you make of it?
Jó, azt mondja easy. L2, face side. Ja, hogyha szkennelünk, akkor látjuk, hogy milyen szinten vannak az enemik. És a gyengébb enemikhez be se kell lépni a turn-based harcrendszerben, hanem simán le tudod real-time őket vinni. L1-jel lokonolni lehet. Hát ők sárgák, szóval közepes szintűek, de level 1-es, mi meg level... Ja nem sárga. Sárga volt, de kék. Tehát level 1-es, úgyhogy átmegyünk rajtuk, mint... Akartam mondani egy hasonlatot, de inkább nem. Na, ez mondjuk egy olyan mechanika, ami egy sokak által gyűlölt JRPG-s dolgot helyettesít, mégpedig azt, hogy teljesen indokolatlan gyenge enemikkel kell random encounterökön szenvedni, amiket egy hitből megölsz. Szóval ez egy tök jó dolog, hogy nem kell belépni a körökre osztott harcba, hogyha ilyen filler enemik vannak itt. Az tök jó. Got it? Igen, bármikor a háromszöggel beléphetünk a squad battle-be. Nyilván ezt már tudjuk, akkor mi kezdjük a harcot előnnyel. A dungeonökben vagyunk, igen. Jó. Szájbarágós a játék, de amennyi rendszer lesz benne, nem csoda. Jó, csak a Doomföldi krebainokkal vigyázzunk, igen, mert jönnek. Ja, és ez még unknown. Ez az. Ja, és bármikor újra is tudom kezdeni. Igen, azt látom, hogy az L3-mal vissza lehet tekerni. Meg ugye már néztük az asszisztot. Meg tudjuk analizálni, de hát még nem ismerjük ezt az enemit, úgyhogy nem tudjuk, mire gyenge. Repülő enemikre jó szokott lenni a szél, nem? Nem volt gyenge pontja, de győztünk. Ja, sebzés nélkül lehozzuk a harcokat, akkor meg minden lootra bónuszt kapunk. Jó, menjünk arra. De ugye, hogyha eltalálnak, akkor automatikusan belépünk a turn-based harcba. Na, Butterfree! Légy az enyém. Double Butterfree. Nem tudok választani, mert csak egyféle mágiám van. De ők gyengék, ja, a Windre. Sportolvasnál sínylődök 3,5 órája, azért köszi a streamért, legalább nem unatkozom. Blé, jobbulás, kitartás, remélem nem komoly. A sportorvosnál vagy arra gondolj, hogy sportoltál. Tehát, hogy valami jót csináltál, ami oda juttatott. Vagy csak hamis igazolás kell a megye 2-es meccsre, azt is átérzem. Sok sikert. Vendor. Jó napot kihányok. Igen. What is it? What is it, mate? But... Jó, ez csak egy trader. Azt mondja, tudunk tőle venni herbet, az nyilván heal, medicine-t, ami a közepes heal, meg revival medicine-t, ami fölszedi a holtakat. Arra most nekünk nincs szükségünk. Sell. Jó. Ami nálunk volt, az mind eladható alapanyag. Köszi. Thank you. De hogy láttak meg? Assza meg! Dodge-olni kellett volna. Oh, please. Kezdődik. Kellemes visszelgetések. Kíváncsi vagyok, hogy lesz-e enemy design copy a personákból.
Nyilván nem ismerem az összes Persona enemit. De hogy azért elég sokat át szoktak venni. Shin Megami Tenseiből, Personából azért elég sok közös enemi szokott lenni. Mert mindegyikben van 5000. Ez nem Butterfree, hanem Venomot. Bocsánat. Az ember azt hinné, hogy legalább a Gen 1-et ismerem, de nem. If you see use for it, I say take it with you. Strong ones ahead. Észrevette a... Honnan tudom, hogy agrózik-e? Felkiáltó jelet láttam. Azek az honnan jött? Jó van, azért enemibe hiány nem lesz. Cső system. Van pár, de ez olyan, mint a Final Fantasy-ben, hogy megegyezik a mitológia. Igen, Hirx, ez nem egy game design döntés. Mitológiai oka van. Azt nem tudom, hogy alapvetően a kék stat mit jelent, hogy azt javasolja fejleszteni, vagy pedig arra kaptam egyébként is egy bónuszt. Bár szerintem az, hogy arra kaptam egyébként is a szintlépéssel egy bónuszt. Don't get too relaxed. These monsters are relentless. Let's push through. Let's give them a fight. Don't make them counter. Egyet automatikusan kapsz, egyet pedig elkölthetsz. Szóval nem feltétlenül, az előbb 2-t költhettem, bár akkor is kaptam. De hát, hogy akkor 2 szintet léptem egyszerre. Let's stay calm. Feel here? Nem akartam spellezni, nem tudom hova spórolok a manával. Jó pihenés system. That about does it. Looks like it's not safe yet. Stay alert. Hold on. Na mi a szitu? Tényleg igazuk volt, hogy figyelnek minket. Katonák. It appears we must do this. I've never fought soldiers before. Wind! Én nem aggódnék, át tudsz változni Super Power Ranger-ré. Never seen anything like it. That's not an igniter. Take this. Let's do this. Yassen is being targeted. Here they come. Guarding. What's that? Jó. Levédem, gyertek. By the way! Ez most teljesen mellékesen jutott eszembe. Nem tudom, hogy csak most. Én állítottam el valamit, vagy hogy csak a fő karaktert irányítom? Tudom állítani, hogy ki hogy áll. Lehet formációt állítani. Ja, csak a prológus miatt, oké. Aha. Hát most még csak magamat tudom állítani, de amúgy majd tudom állítani a többieket is. Fair enough. Take this. Úgy az animációk tök jó. Hold still. Coming at us. Na jó, de az, hogy hova állok, az milyen hatással van a sebzésemre? El kellett volna olvasni Nessaj barát. Tehát például hátulról tudok militámadást intézni, csak mondjuk kevesebbet sebez? Cserébe nem targetolni? Vagy szimplán csak annyi, hogy meghatározott számú karakternek muszáj elől állni. What's that? I think something's coming. Take this.
Közben Delfiós, Ichigo, Call Me Nothing, köszönöm szépen a támadásokat, azt is, a támogatásokat meg különösképpen. Salala és Medvedisznó, nektek is köszönöm szépen a feliratkozást, Salala, gratula az 1 évhez. Jó, amúgy a játék, ha ehhez még nem is a Three Houses folytatásához meghozta a kedvencem. A Three Houses mindenkinek kötelező. Elsősorban nagyobb a tűz, de rád is nagyobbat csapnak. Ja, erre gondoltam, köszi Behind the Rabbit. Köszi. No. Asszus, 15 percen van, bele kéne húzni. Még azért a temetésre kíváncsi lettem volna, de valószínűleg nem fogunk elérni odáig. Alright. Az még sok óra. Akkor legalább nem stresszelek rajta. Hey. Illegális bányászat folyik itt. Túl veszélyes. És akkor itt is van vendor. Egy dungeon kezdődik, akkor mindig van az elején vendor, hogy tudjál venni healt. Hát nem leszünk biztonságban, de megcsapkodjuk a bányászokat. Menjünk. Behind the Rabbit, gratulál a VIP rankhoz neked. GG. North Mines. However. Meglepően csöndes a szitu. Stop. Don't you dare move. Nem tartott sokáig. Furcsa, olyan, mintha tudták volna, hogy jövünk. Wait. Nem dezertőrök vagyunk amúgy, igen. Szétverték az egész helyőrséget. Na jó. Amúgy se fognak szeretni, hogyha rámegyünk a militari vezetőre. Ezen már nem múlik. Kapják. Egy sérült. Hey, are you all right? I told you. This place. Megverték a katonák a bányászokat, miután utánunk kutattak, és ki akarták őket faggatni, hogy megtaláltak-e minket. Vagy föladjuk magunkat, vagy még több ártatlant fognak bántani. Király! Milyen kedves ez a helyőrség, vagy mi a katonaság. Jézusom, megijedtem majd. Majdnem eltalált, bocs. Boss time? Ó, a főnök! I knew I'd find you here. You were the only one who never went up to the fort itself, after all. Who would have thought 3 sorry stragglers would make it past a whole unit of assassins? Gyanús voltál már korábban is. Bastard! You never intended for anyone to survive. Naturally. You heard Tudta, hogy ott lesz a humán. I only put more bait on the hook. You sent those soldiers to their deaths. Why? Because the kingdom's guard is powerless before the humans, and only a pile of bodies will prove that to the public. A félelmet akart kelteni a köznépben, hogy önmagában a hadsereg erőtlen a humánok ellen. So someone wants the king's guard disgraced, and when the people need him most, a savior rises as their shield. Is that your game? Igen. Hát csak elég nagy kétségbeesésbe kell taszítani a népet, hogy büszkén önként és dalolva megválasszák, gondolom, Louis-t új vezetőnek. Savior? Speak plain, boy. A pitiful flock needs its shepherd. That's why those sons and daughters died. For your savior.
They aren't the first. A village? You refused. Wait, then you were the one who... 7 years ago. És ez már régóta megy. The first Flames Day of June, a village in the northern hills was razed to the ground. Oh yes, that might have been a name. Ha! Ekkora patkány. Szóval több falut You made a fatal mistake, Klinger. kivégeztek. Vagy hát hagyták meghalni az embereket azért, hogy egyre nagyobb legyen az elkeseredés. Az egész katonaság benne volt. You played right into our hands, you know. This was the only road without checkpoints. A simple deduction. Nyilván tudták, hogy erre jövünk. Your title. I may not make it out alive, but as for you, you're hopeless. Ő is átváltozik, ó igen! O thou who art seared with bitterness, O thou anguished traveler. Egy újabb hős. It is time for thou to choose thy path. O lodestar, whose light reveals the king's own path, awaken. Lép ki a szíved. What? What the? Oh, no! I can't fail Lord Louis. Without him, I've got Ja, Louisnak dolgozik. You struggle in vain. I won't let you rob me of my glory! This is the way of the real world, little lordling! Mindenki Super Saiyan. You call this real? Leaders abandon their people and the innocent die by their scorn. If that's the real world, then it can die alongside you! Finom. De a mi szívünk félbe volt törve. Leon strolled the Haliatus. My home and my family were taken from me. I am the last of my house. I am the last of my noble bloodline. And in the name of my people, I will strike you down where you stand! Kurva jó az angol véjó. Az igen. Úgy érzem, ő egy tank. What is this? Wait, he's got power like yours now? I don't know what you think you're doing, but I'll not cave to an empty threat like that. Kapni fogod, pocak. A body shaming mellé meg is borítalak. So he scampers off to protect himself, and his subordinates get to be his living shield. I'll fix the filthy coward with the end he deserved. The Igniter's powerful, but it takes care and calculation to wield. Na gyerünk. Diagonal slash. I'll cut you down. Don't resist, Seeker. Wind. Take this. Let's make this quick. Die! Ja, és akkor úgy kapom meg az irányítást a karakterek fölött, hogy akiben felébred a hős, azt már tudom irányítani. Akiben nem, az meg automatikus. Buffolják a soldierek a defense-ét a pocaknak, úgyhogy őket kell először intézni. Ja nem, te előre menjél. Time to go offensive. Hack and slash. Crit! Nice. To the rear guard. Te menjél hátra. Scour. Held back too much. Ó, basszus, azt hittem lemegy. Miss! Still got it. Take this. In the name of warrior, I'll cut you down. Right on target. Green. Come forth, royal soul. Die! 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 You! Ow! Die! Még jó, hogy rezisztelünk.
finish the job. Luis! Győzelem. Dárdára vele. Captain's Uniform. Na, amúgy kaptunk lootot, most már gírelni is el kell kezdeni. I feel stronger. Kaptunk luckot. Menjünk a Magicre. Aha. És most már tudunk Strollnak is. Ja nem, Strollnak nem kaptunk pontot, csak automatikusan fejlődött. Never expected a commissioned officer would end up a wild-eyed zealot. How did I do all that? Just like him. I'm Leon Stroll. Back there, Klinger mentioned a village that was raised by a human. Halia was its name. I'm the son of its lord. Igen, annak a falunak a lakosa volt Stroll. Amit leégetett a Klingon kapitány. És a mögött is Louis állt. I have my own reason to fight now. Please, let me join your cause. Gyere, lanciális! What do you say, Grius? I say keeping an eye on you was too much trouble in the first place. So you've no objections? Gyere, csatlakozz hozzánk! You're already one of us. Thank you. I'll remember this. Meg fogja ezt jegyezni. Now, onward. Brother! The proud noble, Stroll. Within him dwells the virtue of the warrior. Ő a warrior archetípus. Bond with him, and a new power yet slumbering within thee may awaken. Stroll. Together we stand. És most már tudunk warriorok is lenni. Gyanítom, hogy amit megtanulunk mástól, arra a mi karakterünk is át tud állni. Aha. És akkor ott fönn van a Seeker, amit most használunk, és most már megvan a warrior is. Nice. Did you feel that just now? Now that I think about it, once you awakened, isn't it weird that Stroll followed not long after? Huh? Wait, what? Na mindjárt digiváltozik a kicsi is. Hey, where are we? Surprising indeed. And a fairy. I thought their kind long extinct. Hey, you gonna talk to me or just at me? We meet again, my friend. Remarkably, another has awakened. Do you recall our discussion earlier about how archetypes are an original form of magic? Well, more or less. Consider this. As an elder, you are an outcast of society, yes? All mortals suffer under the weight of our burdens. And so, the lives of those who overcome their hardships and embody the virtues within are passed down as heroic tales. Your companion, too, had his eyes open to his true path and claimed its virtue. Hey, hold on a second. Who even are you? You two share quite a deep connection, don't you? Well, we didn't always. But now we're partners to the end. We're linked down to the depths of our hearts. Right. We trust each other. I've got his De back miért and he's üvöltve got mondod a mine. szemembe? And that's all there is to it. The mystical fairy, Gallica. Nurture thy bond with her. Ő lesz a mage. Azt hittem mutatják az animációt, hogy kezet fog a kis I won't tündérre. lead you astray. That's the whole reason I'm here. Mage. Oké. Elég sok kaszt lesz azért itt, hogy nézem ezeket a kis... a hexeket. Hey, wasn't that... Fascinating. Do you understand what just happened? By connecting with others who have found their resolve, you awaken to new strength. And further, you and all your allies may fight with the strength of any archetype in your circle. Bármilyen archetípus, amit feloldunk, az bárkinek odaadható a csapatba. He seems to have some training and knowledge regarding the wielding of an archetype. By his own account, nothing came of it. What? You mean Grius could use this power too? The nature of the Seeker.
This right here. Now then. Azt mondja, itt mindenkinél be tudjuk állítani. Én Seeker vagyok, Stroll Warrior, és lehet masterölni az archetype-okat, és szintet is tudnak lépni 20-ig. És akkor azt mondom, hogy Grius. Aha, és akkor el lehet kezdeni tanulni egyet. A maglát kell erre átkölteni, tehát az, amit kapunk a harcok után. Aha. Minden karakter megtanulhat egy arhetipust a sztori során. Magla kristályokért cserébe. Miután megtanulta, át tudod őket állítani ingyen arra az arhetipusra. És akkor itt ki tudom választani, hogy mit tanuljon. 500 magba kerül. Hát egyébként mage-ünk nincs, de annyira nem tudom elképzelni az öreget mage-ként, de... De a vicc kedvéért nézzük meg. I see. This right here. All right. Menjen! Sure. Of course. Hoppácska! Berántottuk a bácsit is. What did you say? Öreg Gandalf. I see. This could be useful. És akkor megkapja az equipmentet is, kap egy alapfelszerelést. Zsír. Tök menő. Jó, mély menüből tudom állítani. Folyamatosan tanuljuk őket. Zsír. De jó a menü egyébként, basszus. Állat. Na jó, hát pont időnél vagyunk, úgyhogy idáig jutottunk így a bemutató kapcsán. Hát szerintem ebben a játékban se fog csalódni, aki szereti ezt a játékstílust, az ennyiből is lejött. Amúgy nagyon jó a sztori feldobás, meg tök jó ez a kasztrendszer, úgyhogy nagyon örülök, hogy ezt is megnéztük. Srácok! Nagyon szépen köszönöm mindannyiótoknak így a figyelmet kora délelőtt, így a nézőrekord döntést, a 99.420 nézővel, csak itt élőben. Hétfőn azt hiszem fölkerül a VOD is, úgyhogy majd vissza tudjátok nézni, egyek lehettek a milliók közül. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy itt voltatok. Donna, köszönöm a cheert és a feliratkozást is, neked is, és hát még egyszer mindannyiótoknak, hogy velem tartottatok. Délután nem leszek már, dolog van, úgyhogy a Silent Hill VOD-ot beidőzítem nektek 2:30-ra, hogy a megszokást így megtartsuk, azt meg tudjátok nézni, ha esetleg valaki tegnap lemaradt róla. És a hétvégén még lesz React videó, a Forma 1 is lesz, igen, bár az nem nálam, de az is lesz, és mindenki kedvenc kontentje lesz vasárnap, ismét meme reakció, ott valami fantasztikus dolgokat alkottatok megint, úgyhogy a közösség jól összefoglalta az elmúlt hónapokat, úgyhogy az meg a main csatornára megy vasárnap. Élőben hétfőn találkozunk legközelebb. Meglátjuk, hogy mi lesz jövő héten, mert ez még függ attól, hogy a Silent Hill-re mennyire lesz érdeklődés. Kanyarban van már ugye a Life is Strange, illetve rengeteg sok indie játék van, amit itt az elmúlt hetekben nem tudtunk megnézni, mert itt beszapódtam a Diablo-ba meg az Until Dawn-ba, úgyhogy terven van sok, meglátjuk, hogy melyik kerül majd kivitelezésre. Nektek feladatotok nincs, érezzétek jól magatokat, pihenjetek, és találkozunk jövő héten is, srácok. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Legyen mindenkinek szép hétvégéje. Szevasztok! Pa-pa!